Kedves barátaim, ismerőseim, kedves olvasók, egy új könyvet szeretnék bemutatni. A címe Ha-hó, oda bent vagy. Az inspirált ennek a könyvnek a megírására, hogy a mindennapok során azt tapasztalom, hogy egy rohanó világban élünk, és egy nagyon nehéz társadalmi, gazdasági helyzetben. Az emberek többnyire meg akarnak felelni az önmaguk vagy mások által támasztott elvárásoknak, dolgoznak, róják a kilométereket nap mint nap, egyfajta mókuskerékben pörögnek. Miközben a feladataiknak próbálnak megfelelni, ebben a mókuskerékben valahogy átalakulunk. Olyan, mintha bábukká válnánk. Azt látom sok mindenkin, hogy egyszerűen nem ragyog ki belőle az a belső fény, ami az igazi önmaga. Közel 7 milliárd ember él a Földön, és közöttük nincs két egyforma. Ez egy igazi csoda. Én úgy vélem, hogy a boldogulásunk, sikerünk elérése azon az úton van, ahol ezt az egyedi csodát, amit kaptunk ajándékba az életünkkel, elfogadjuk, megismerjük azt az utat, ami ezen az egyediségen keresztül valósulhat meg, és kibontakoztatjuk. Egy kis szimbolikus történettel, a saját történetemmel szeretném ezt alátámasztani. Amikor én megszülettem, akkor egy olyan kis nyüzsgő, beszélő gyerek lettem. Mondhatnánk azt, hogy papagáj, ha egy szimbólumhoz hasonlítom. Igen ám, csak hogy az apukám meg aranyhalat szeretett volna. Azt gondolta, hogy egy jó kislány az valahogy olyasmi, mint egy aranyhal. Vidáman lubickol az akváriumban, itt szem előtt van, nem beszél sokat, nem felesel vissza, nem röpköd. És legfőképpen nyilván szót fogad a szülőknek. Olyan kis szép, hogy itt lehet mutogatni az akváriumban. Hát óriási bosszúságára én meg papagájnak születtem, úgyhogy az apukám megpróbált engem átalakítani. Nagyon sok módszere volt arra, hogy hogyan fogja vissza a beszédkedvemet, vagy hogy ne feleseljek vissza erre, hogy vegyen rá, és így tovább. Mennyi esélye van annak, hogy egy kislány, aki papagájnak született, megpróbál aranyhalként működni? Nagyon-nagyon nagy esélye van. Ugyanis egy kislány meg akar felelni a szüleinek, szeretetre vágyik, elfogadásra vágyik. Úgyhogy bármilyen különösen hangzik, én, mint papagáj, belemásztam az akváriumba, evickéltem a szárnyaimmal, nem tudtam túl sokat beszélni, hogy kapjak levegőt a vízben. Aztán egyszer csak kiemeltem a fejem a vízből, sok-sok próbálkozás után, és kérdeztem az apukámat: apa, most már szeretsz? Apa, most már aranyhal vagyok? Apa, ügyes vagyok? És azt láttam, hogy az apukám szomorúan néz rám. Mert úgy érezte, hogy már mindent megtett, hogy jó szülő legyen, de én még mindig aranyhal helyett papagáj vagyok. Talán ez a szimbólum segített nekem is ahhoz, ahogy ezt így végig gondoltam, hogy felismerjem, hogy akármennyire is próbálok aranyhallá változni, ez senkinek nem hoz örömet. Egyetlen egy úton tudok boldog lenni, ha felvállalom azt, hogy én már pedig papagájnak születtem. Kiteljesítem magam úgy, hogy a lehető legjobb papagáj legyek. Ezen keresztül tud engem majd az apukám is elfogadni, mert azt fogja látni, hogy boldog vagyok, papagájként tudok hozzá a legőszintébb szeretettel fordulni. Úgyhogy vettem egy nagy levegőt, nagy bátorság kellett hozzá, és elkezdtem megvalósítani önmagamat, hogy a lehető legjobb önmagam legyek. Ebben szeretnék segíteni másoknak is ezzel a könyvvel. A könyv arról szól, hogy van egy hölgy, aki 2 hétre egyedül marad a családi házukban, és ez alatt a 2 hét alatt különös dolgok történnek vele. Ez a hölgy szintén a mókuskerékben taposva észre se vette, és egyszer csak egy bábúvá alakult. A könyv elején valaki
valahogyan kicsalogatja ebből az aranyos kis bábuból. Úgyhogy ez a bábú végig kíséri az egész könyvet képekkel és történetekkel, és végig kísérheti az olvasó azt, hogy ez a hölgy hogyan dolgozza fel az emlékeit, hogy szabadabban tudjon élni, működni, hogyan beszélget a benne lakó kisgyermekkel, a benne élő bölcs énjével, hogyan dolgozik az egójával, hogyan dolgozik azon, hogy egy lehető legjobb önmaga legyen. Búcsúzóul azt a verset szeretném elolvasni, amit a könyv elejére írtam. Ha-hó, oda bent vagy? Az évek alatt sok teher került a válladra. A mindennapok útpora rárakódott arcodra. Lépteid lendülete megkopott, tartásod fáradt, megrogyott. Mosolyogsz, ha találkozunk, látsz és beszélsz velem, mégsem vagy ott. Magával ragad a mélység, a végtelen. Szertefoszlott álmok, csalódások rabolták el lényedet, hogy nem látom ragyogni csodás belső fényedet. Kérlek, ne add fel, kérlek, ne tűnj el, a világot bármilyen szörnyűnek látod, nem tépheti ki belőled a lángot. Senki sem veheti el a hited, az álmod, a mindennap újra teremthető boldogságot. Itt állsz előttem, nézlek, mégsem látlak. Mesélsz, de a történeteid közt sem talállak. Mondd csak, hol vagy? Ha-hó, oda bent vagy? Ó, ha oda bent vagy, kérlek, hamvadó tüzedből adj füstjelet, hogy én se adjam fel, nyújts csak segítő kezet. Ne bújj el, hallod? Ébresztő, nézd rám! Szemem tükrében megmentőd láthatod. Te vagy az, aki örömmé teheti a bánatod.